Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! A Triga Tetőfedő Kft. Dolgozott nálunk. Társasházunk tetejét csináltattuk meg velük, felújítás történt, komplett héjazatot cseréltek. Nagyon-nagyon megbízható cég, szívvel ajánlom mindenkinek. A megbeszélt időpontra itt voltak, mindent úgy csináltak, ahogy azt megígértek nekünk, nagyon korrekt áron dolgoztak, abban az árban végeztek minden munkát, ahogy mi abban megegyeztünk. Elszállították a sittet, hozták a gyönyörű lemezeket, hozták a szép léceket, gyakorlatilag 3 munkanapon belül át is adták a rájuk bízott feladatot. Nagyon-nagyon szorgalmas társaságot hozott a Gábor, a fiúk azok nagyon ügyesen másztak a tetőn, minden munkaórát végig dolgoztak, ebédelni ültek le csak szinte, úgyhogy nagyon nagy szívvel tudom ajánlani mindenkinek a Triga Tetőfedő Kft-t. Nézzétek meg, a hátam mögött látható a munka, amit elvégeztek. Gyönyörű lett tényleg, csak ajánlani tudom őket, választátok nyugodtan őket.